Egészségpercek rovatunk támogatója az Ormos Intézet, a hely, ahol ön is meggyógyulhat. Hogyha valakinek fájdalma lesz, akkor az egy olyan tünet, amit nem tudnak figyelmen kívül hagyni, és az egyik olyan fő tünet, ami végül is elviszi az embert vagy orvoshoz, vagy legalább a motivációt belerakja az illetőbe, hogy valamit most már csinálni kell, mert ez így nem mehet tovább. Általában féloldali fájdalomról van szó, és hát az is eltérő, hogy hol alakul ki ez a fájdalom. Ugye a sarokcsontnak van egy talpi része, ahol ki tud alakulni ez a fájdalom, illetve ami még nagyon jellegzetes, hogy ahol az achilleszín rátapad erre a csontra, ott a tapadásnak a zónájában ott tud még szintén egy ilyen csonthártya típusú fájdalom kialakulni, és hangsúlyozom még egyszer, ez egy olyan fájdalom, ami nagyon éles, ami nagyon intenzíven tudat magáról. Amikor az ember orvoshoz kerül ezzel a panasszal, akkor hát az első lépés nyilván az, hogy megvizsgálni az illetőt, hogy mégis hol nyomásérzékeny a talpa, hol van fájdalma, mi provokálja ezt a fájdalmat, mikor jelentkezik ez a fájdalom, készül talán valami képalkotó is, ez döntően röntgen szokott lenni, ott látszanak azok a csontszerkezeti eltérések, amik jellegzetesen együtt járnak ezekkel a fájdalmakkal. És hát aztán utána jön a döntés arról, hogy mi legyen ezzel az egésszel, milyen terápiát javasoljunk, ennek is egyébként többféle lépcsője van. Mik ezek a lépcsők, doktor úr? Hát első lépcsőként olyanokat szoktunk javasolni, amik kiegyensúlyozzák a talpnak a terhelését. Tehát szoktunk javasolni talpbetétet, esetleg más típusú cipőt, és hát valamiféle fájdalomcsillapítást szoktunk mellé javasolni. Na most ez az esetek kis részében oldja meg sajnos a panaszokat. Utána következnek azok a dolgok, amik már célzottan hatnak arra a fájdalmas területre, és ide tartozik egyébként ennek a területnek mondjuk a lézeres, illetve fagyasztásos kezelése. Ez egy következő lépcsőfok. Ez egy érdekes kombinált kezelés, két olyan hatékony dolgot kombináltunk itt össze, amik tulajdonképpen mind a ketten egyénileg is fájdalomcsillapító, illetve lazító hatásúak lennének. Az egyik része az egy lézer. Ez alatt a lézer alatt nem olyat kell érteni, amivel az ember sebet vág a bőrbe. Ez csak egy melegítő hatású lézer, és ezzel el tudjuk lazítani a talpnak azokat a struktúráit, amik kórosan túlfeszülnek és szerepet játszanak ennek a fájdalomnak a fenntartásában. És aztán utána, hát a csonthártya típusú, meg idegi jellegű fájdalmakra azért egyébként a hűtés az mindig elég jó ötlet. Nem csak ezen a testtájékon, bármilyen más testtájékon is. És ezt bevetjük itt is, tehát az illető területet utána alaposan lehűtjük. Ez egy nitrogén párral, amivel ezt megtesszük. És hogyha ezt szépen ismételgetjük, akkor fokozatosan elérhető az, hogy ezek a területek lazuljanak és kevesebb fájdalmat generáljanak. Hogyha ez a tulajdonképpen fizikoterápiának minősülő kezelés nem válik be, akkor onnantól kezdve hát már a durvább dolgok jönnek, amiket igazándiból beteg is és orvos is szeretne elkerülni. Tudniillik innentől kezdve a fájdalmas területnek az injekciózása jön, ami egy kellemetlen dolog, egy elég fájdalmas beavatkozás. Átmenetileg jobban fog fájni az injekciótól, hát mégiscsak egy olyan területre kell rábökni, ami eleve fájdalmas. Tehát, hogyha ilyet teszünk, akkor az rossz lesz mindenféleképpen. Viszont utána ez a hatóanyag az elkezd dolgozni nyilván, és ezt a fájdalmat fogja majd csillapítani. És akkor itt jönnek az érdekesebb kérdések, hogy miután akár az a lézeres fagyasztásos eljárása, akár bárhogy máshogy megszüntettük a fájdalmat, hát azt valahogy el kéne írni, hogy ne jöjjön vissza, ne alakuljon ki újra. Akkor az a kiváltónak a megszüntetés, hogyha jól gondolom. Tehát meg lehet szüntetni a kiváltókot? Hát attól függ, hogy mi az, mert itt is egy érdekes kérdés van, hogyha valaki mondjuk túlsúlyos, nagyon, és ebből adódóan van egy lúttalpa például, akkor hát jön a jó tanács, hogy akkor adja le a testsúlyát. Na most ez egy külön sztori. Ez egy külön történet, hogy ez hogy lesz sikeres. Ez sajnos az esetek nagyon-nagyon-nagyon nagy részében nem sikeres. Tehát az illető pontosan ugyanúgy megmarad, mint ahogy egyébként a fájdalmas periódusa előtt volt, és ebből adódóan aztán a saját fájdalma ki is fog újulni. A jó hír az, hogy ezeket a terápiákat azért lehet nyilván ismételni, igazándiból nagyjából vég nélkül. Kivált kép ezt a lézeres fagyasztásos eljárás, ezt annyiszor lehet ismételni, amennyiszer szeretnénk, ennek igazándiból kóros mellékhatása nem nagyon van, tehát hogyha nem jutunk dűdőre, és ez egyszer már bevált, akkor erre vissza lehet térni, és jó lesz megint. Viszont hát itt aztán felvetődik a kérdés, hogy akkor miért nem csináljuk meg azt, ami garantálná azt, hogy hosszú távra is elmulasztja ezt az egészet. És mi lenne a megoldás, akkor milyen lenne a hosszú távú megoldás, akár mondjuk egy műtéti beavatkozás? Hát a fájdalom szempontjából az, hogyha a kívántó tényezőket megszüntetnénk. A jó hír az, hogy megfelelő kezeléssel, hogyha az ember ezt megkapja, és időben megkapja, akkor hosszú távra panaszmentessé lehet tenni az illetőt. Itt a kulcskérdés az, hogy ne üljön rá a problémára, ne üljön rá a fájdalomra, minél tovább hagyja ezt saját magától alakulni. Ezek a módszerek, ezek annál kevésbé hatékonyak. Tehát amikor az ember elsőként szembesül azzal, hogy itt valami nem stimmel, és mondjuk 1-2 hétig látja,
látja azt, hogy magától nem nagyon akar sem erre sem menni, sőt, még talán rosszabb is lesz, akkor menjen olyan helyre, ahol ezzel foglalkoznak. Menjen olyan helyre, ahol mondjuk lézerrel, fagyasztással tudják ezt az egészet első körbe orvosolni, és onnantól kezdve rákerül arra az útra, aminek a végeredménye az, hogy az ő fájdalma az szépen lassan el fog múlni. Egészségpercek rovatunk támogatója az Ormos Intézet, a hely, ahol ön is meggyógyulhat.